Itt az a bizonyos adott gól, ugye, mert odaadtuk ezt nekik. Van Persie a gólszerző, láttuk, hogy óriási hibát követtek el védőink. Igen, ezt kielemeztük a szünetbe, figyelmetlenség, fegyelmezetlenség, és itt aztán rögtön kegyetlenül ki is használták a hollandok ezt a lehetőséget. Hát sokatszor nézzük, de ugyanazt tudjuk mindig megállapítani. Összefutott két játékosunk, egymást is akadályozták. Így Van Persienek viszonylag könnyű dolga volt. Ugrunk egyet, a 46. perc, ezek már sokkal szebb pillanatok. Rudolf az, aki rálövi, és Petersen, ez volt a mi szerencsés gólunk, amikor megpattan a labda. Ahogy nézzük, mert én már kétszer szóltam itt Rudinak, hogy lőj el. Jókor tette, hogy nem lőtt el, és hát nekünk is kell, hogy ilyen gól szülessék, mert miért ne? Csapattársáról, mármint Eindhoveni csapattársáról pattant be a labda. Ez azért elég szerencsés volt. De ami ezután következett, az mindent felülmúlt. Figyeljük, Rudolf. És ez én nem tudom, hogy az Zolinak mi. Persze, mert azzal egyenlítettünk, azért tetszett jobban, de ez is egy káprázatos gól volt. Fantasztikusan eltárt lős, és ezt magam is tudom, tehát innen balra lerúgni nagyon nehéz. Nagyon jó kivitelezett kapáslövés, a kapus sansztalan. Így igaz. És akkor ezzel 2-1-re vezetünk, ez sajnos ez még csak az 50. percben volt. Itt Rudolf szerez egy labdát, minden sikerült, csak sajnos a végén a lövés nem fogja meg. Igen, hát itt meg voltak fogva a hollandok. Rudolf Gergő a mezőny egyik legjobbja volt itt, sajnos a lövésben már nem volt erő, de hát képzeljük el, ha belőtte volna is 3-1, de sajnos nem sikerült. És akkor az egyik legnagyobb lehetőség, tessenek majd figyelni. Igen, ez is Gera. 2-1-nél nézd meg, nem érni. Igen. Gera Priskin a vége von. Ez egy nagyon nagy lehetőség volt, ugye itt elmiráztak a hollandok, le se próbáltak állítani bennünket. Nagyon nagy lehetőség volt. Aztán nézzük, itt Snyder az, aki a visszapattanó labdát Vadócról pattant oda, bal szerencsésen, nekik meg szerencsésen. Igen, a Schneider befelé passzolja a labdát, ott nem is volt holland játékos, ahol ment volna a labda, és a Vadóc, hogy belelép, itt látjuk. Hátsó lábával visszahúzza a labdát, és ezzel egy parádés gólpaszt ad sajnos a Schneidernek. Nem tudhatta, átlépi a Vadóc, akkor az egy üres területre megy, és a szembejövő magyar védőt kirúghatta. Itt az összefoglalóból látszik, hogy micsoda helyzeteink voltak, például az egy másik kérdés, hogy itt már nem volt senki, itt ezt azt hiszem, hogy Zsuzsák már nem látta, de Priskinnek kellett volna ezt. Fantasztikus indítás volt, hát itt már két ütem előtte bal alá kell emelni, egy világbajnoki ezüstérmest ellen pláne nincs idő ennyit várni. Fantasztikus labda Affelájtól, nézzék Köjtöt. Na tessék akkor erről véleményt mondani, Sanyi. Hát ez a baj, ez a fránya tolódás, ettől meg tudok őrülni. Itt is pattant a labda, nem? Igen, de a keresztlabdát meg kell nézni, hát átmegy a labda 40 méter. És még mindig nyomozzuk, hát itt van 10-15 méter, mire odaérünk, a labdást nem tudjuk felvenni, jön a bepassz, megpattant, ez egy szerencsétlen dolog, ez a mák. Hát azért rúgtak 3 mákgólt, úgyhogy maradjunk ennyibe. De ez a mi hibánk, ez egy védekezési hiba, tehát az, hogy nem tudtunk oda átérni, ez mindenféleképp ott kellett volna a védőnek. Jöttek megint a szebb pillanatok, a 75. percben járunk, szenzációs labdát kap Gera, és óriási gólt Zsuzsáktól. Igen, hát nem csak nálunk vannak, hanem a hollandoknál is komoly védekezési hibák. Itt viszont ez a tempópassz zseniális, az átvétel szintén az, lekészíti még magának Zoli, és mikor már mindenki azt hiszi, hogy elvéti a helyzetet gyönyörűen a hosszú fölsőbe, ilyen félbeelsővel föltekeli, hát parádés. Tehát hála a jó Istennek, Gera Zolinak már sikerül valami. Egy perccel később nagyon megijedtünk, de Van der Wiel csak a másik oldalra tudja. Ez beadásnak szánta? Igen, nem lövésnek. Aztán jöttek a szomorú pillanatok, nézzék, Affeláj szenzációsan ével át, mindenki lemaradt, Köjt onnan szabad kapásból gólt rúgni? Hát szabad, de itt megint elcsúszik a védekezés, a Zsuzsáknak kellene odaérni, ahelyett, hogy a bal hátvéd a posztján lenne és kifejelni a labdát, és a hosszú ötösről kapus nem érhet oda, Fülöp Marci nem érhet oda, sőt kijebbről. Sajnos elcsúszott ott már a védekezés. És itt jött a kegyelemdöfés. Köjt, ez tudatos volt. Hát sajnos szép gól volt, tegyük hozzá, nem szívesen mondom. Benne van a kapus, ezt ki kell mondjuk, mert ez
picit Hát itt van az, amikor a kapus akar túljárni a csatának az eszén. Ez most nem jön. ez Hát ez sajnos. parádés. Kergethetjük bárhonnan szép dolgot. Gyönyörű.